A most következő szinkronizált videóban a rostálásról lesz szó. Ennek lényegét az előadó az első 30-40 másodpercben bemutatja, azután pedig kifejti, úgyhogy nekem nem is maradt más teendőm, csak annyi, hogy kérlek, amennyiben értékesnek találod és tetszik, akkor nyomj egy like, tetszik gombot, hogy minél több emberhez eljusson, illetve hogyha szeretnél további szinkronizált videókat, akkor iratkozz fel a 6. pecsét csatornára. Hallgassuk együtt az előadót. Mondta már neked valaki, hogy Jézus visszajövetele előtt egy nagyon komoly rostálás lesz az egyházban? Gondolkodtál azon, hogy ez mit jelenthet? Lesznek, akik kihullanak. Kik esnek ki a rostán? Hogyan zajlik ez a rostálás? És milyen események lesznek Jézus eljövetele előtt, amelyek ezt okozzák? Maradj velünk, és válaszokat kapsz ezekre a kérdésekre. Minden keresztény nagy reménysége Jézus Krisztus második eljövetele. Hamarosan vége lesz a háborúknak, az aggodalomnak és a nélkülözésnek. Hamarosan nem lesz többé sem járvány, sem nyomor. Hamarosan a zűrzavar, káosz és a csapások is elmúlnak. Hamarosan nem lesz többé betegség és szenvedés. Nem lesznek katasztrófák, és nem lesz halál sem. Hamarosan eljön Jézus, és elragadtatunk, hogy találkozzunk vele azokkal az elhunyt szeretteinkkel együtt, akik szintén szerették a feltámadt Krisztust. Elragadtatunk, hogy találkozzunk Jézussal az égben. A Biblia 1500 alkalommal említi Krisztus második eljövetelét. Minden egyes ószövetségi proféciára Krisztus első eljöveteléről 8-szor annyi profécia jut második eljöveteléről. Jézus második eljövetele a Szentírás csúcspontjainak egyike. De mielőtt Jézus újra eljön, bizonyos eseményeknek meg kell történnie ebben a világban. Tetszik, ahogy ezt megfogalmazza a könyv, amit a bizonyságtételek a gyülekezeteknek 7. kötetének hívnak. A 14. oldalon ezt mondja, akik Isten ellenőrzése alá helyezik magukat, hogy az ő akarata vezesse és tanácsolja őket, azok felismerik az Isten által elrendelt események határozott előremenetelét. Figyeltél a kifejezésre? Határozott menetelése az eseményeknek. Ezek az események vezetnek el az evangélium végső világméretű hirdetéséhez. Tudjátok, az egyik legnagyobb remény nem a közelgő katasztrófa, nem Isten népének eljövendő üldözése, a remény nem az eljövendő nyomorúságos idő, persze, hogy nem, ebben nincs remény. Az egyik nagy remény az, amikor Isten népe az ő szent lelkével megtelve hirdeti az ő dicsőségét a föld kerekségének. Számos bibliai szakasz szól az evangélium utolsó napokban történő hirdetéséről. Az Ószövetségből egyet, és az Új Szövetségből is csak egyet választunk. Habakuk második fejezete, 14. verse. Hallgassuk meg az ígéretet. A föld megtelik az Úr dicsőségének ismeretével, ahogy a vizek borítják a tengert. Micsoda ígéret! A föld megtelik Isten dicsőségének ismeretével. Aztán a Jelenések 18. fejezetében látjuk az evangélium hirdetésének csúcspontját. Itt találjuk meg a Jelenések 18:1-ben. És ezek után láttam, hogy egy másik angyal leszállt a mennyből, nagy hatalommal. Néhány fordítás, például a King James azt mondja, nagy erővel, és dicsősége beragyogta a földet. Így egy napon Isten népe, telve Szentlélekkel, kimegy, hogy hirdesse az ő szeretetének, kegyelmének és jóságának üzenetét a világnak. 10 000 fognak megtérni, a pünkösd megismétlődik, csodákat fogunk látni. Micsoda nap lesz az. De mielőtt ez a nap bekövetkezik, megrázás lesz, rostálás lesz Isten népe között. Isten megtisztítja egyházát. Erről szeretnék ma beszélni nektek, Isten népének közelgő rostálásáról.
Látjátok, a Jelenések könyvének két fő célja van. Az egyik az, hogy felfedje Isten terveit, a másik pedig, hogy leleplezze sátán terveit. Nos, a történelem során Isten megtisztította egyházát azzal, hogy kihívott néhány hűségest. Kihívta Ábrahámot a bálványimádásból, és arra vezette, hogy egy olyan nemzet atya legyen, amely áldás a világnak. Isten terve Izraellel kapcsolatban az volt, hogy Izrael fény legyen a pogányok számára, és áldást hozzon a világra. De amikor Izrael eltávolodott Istentől, szem elől tévesztették ezt a célt, és Istennek ki kellett hívnia Izraelből az újszövetségi keresztény egyházat. Azután, ahogy az újszövetségi keresztény egyház az első évszázadokban elpártolt Istentől, amikor összefogott a világgal, különösen a 3. és a 4. évszázadban, amikor Konstantin, a római császár keresztény lett, az egyház és az állam egyesült. Ezzel elérkezett a sötét középkor időszaka. Akkor Isten a reformációban elhívta a protestáns mozgalmat, a valdens előprotestáns elődökkel, majd olyanokkal, mint például Luther, Márton, aki Isten nagy embere volt, de bizonyosan nem értette még Isten valamennyi igazságát. És Isten egy nagyobb egyháztestből hívta ki a protestáns mozgalmat. De mivel a protestáns mozgalom nem haladt előre hűségesen tanulmányozva Isten parancsait, és ezért nem követték az írások egészét, Isten elhívta a nagy advent mozgalmat. Tehát a kérdés adódik, hogy Isten ki fog hívni egy másik mozgalmat az advent mozgalomból ezután? Az eklézsia szót az új szövetségben egyházként fordítják. Az ek azt jelenti, ki, a klészia pedig hívás. Tehát az egyház a kihívottak, egy kihívott, elválasztott test volt. De Istennek most más terve van egyházával. Van egy másik terve Istennek a népével kapcsolatban. Nem lesz kihívás, hanem inkább egy kirázás, kirostálás lesz. Ezt fogjuk tanulmányozni. Zsidók 12, 26, 27. A kérdés az, hogy kik lesznek kirostálva, hogy lesznek kirostálva, és hogyan tudjuk elkerülni, hogy mi magunk kirostálódjunk. 3 kérdés, kik fognak kirostálódni, hogyan fognak kirostálódni, és hogyan kerülhetjük el, hogy kirostálódjunk. Zsidókhoz írt levél 12. fejezete, 26. és 27. verse. Menjünk vissza egyel, és kezdjük inkább a 25. versnél. Vigyázzatok, hogy el ne utasítsátok azt, aki szól, mert ha azok nem menekültek meg, akik elutasították azt, aki a földön szólt, mennyivel kevésbé menekülünk meg mi, ha elfordulunk attól, aki a mennyből szól hozzánk. Az ő hangja akkor csak a földet rázta meg. Most azonban ezt ígéri, még egyszer megrázom nem csak a földet, hanem az eget is. Ez pedig, hogy még egyszer azt jelzi, hogy megrázza és eltávolítja a megrendíthető teremtett dolgokat, hogy a rendíthetetlenek megmaradhassanak. Figyeljétek meg, itt Isten azt mondja, hogy azok, akiket megrostál, azok ki lesznek rostálva. Ez azoknak az eltávolítása, akik kirostálhatók. És azok, akiket nem lehet kirostálni, mit tesznek ezek? Mi lesznek ezekkel? Megmaradnak. És hogyan nevezzük azokat, akik megmaradnak? A maradék. Tehát mi nem érdeklődünk a kiszakadtak iránt, mert azok kiszakadtak, nem maradnak meg. Itt az írás azt mondja, hogy bár a múltban Isten módszere az volt, hogy tisztította egyházát úgy, hogy a hívők egy megkülönböztethető csoportját kihívta, az utolsó napokban azonban más módszert használ. Rostálással fogja megtisztítani egyházát, megrázza azt. Ezt a gondolatot, a megrázás, rostálás gondolatát az egész Szentírásban megtaláljuk. Ézsaiás 41.16, Ézsaiás 41. fejezete 16. verse, figyeljétek a kifejezést. Szórólapátoddal feldobod, és a szél elhordja őket, és a szélvihar szétszórja őket. Újjongani fogsz az Úrban, és dicsekedni Izrael szentjében. Így Isten megtisztítja, ahogy a szél elszórja a polyvát, és elválasztja a búzától. Ez tehát Isten módszere az egyház megtisztítására. Menjünk tovább. Máté 3. fejezete 12. verséhez. A Szentírás így fogalmaz, Máté 3.12. Így mondja, kezében szórólapát van, és alaposan megtisztítja szérűjét.
Vagyis mit fog tenni Isten? Meg fogja tisztítani. Aztán azt mondja, hogy gabonáját csűrbe takarítja, a polyvát pedig megégeti oldhatatlan tűzzel. Tehát Isten összegyűjti a búzáját, a maradékot, megtisztítja a szérűjét. Ellen White érdekes kijelentést tesz a válogatott üzenetek második kötetében a 380. oldalon. Azt mondja, 380. oldalon úgy tűnhet, mintha az egyház már elbukna. Van úgy, hogy az egyházra, a szervezett egyházra nézel, és azt látod, hogy a világiasság behatol. Azt látod, hogy a kompromisszumok, megalkuvások bejönnek. Azt látod, hogy hiányzik az elkötelezettség Isten szava iránt, és közöny van az evangélium hirdetése helyett. És ránézel, és azt mondod, hogy az egyház úgy látszik, mintha közvetlenül az elbukás előtt lenne. De mindez a profécia része. Az egyház úgy tűnhet, hogy elbukik, de nem bukik el. Megmarad, nos, ha megmarad, hogyan tisztítja meg Isten az egyházát? Kirostálja a bűnösöket Sionból, a polyvát elválasztják az értékes búzától. Ez szörnyű megpróbáltatás lesz, de meg kell történnie. Gondolj csak bele. Szeretném, ha visszamennénk gondolatban a mennybe, amikor Isten elválasztotta a polyvát a búzától. Emlékeztek, hogy Lucifer, aki ragyogó fényességben lett teremtve, szabad akarattal fellázadt Isten ellen. Az angyalok egyharmada Luciferhez csatlakozott. Gondoljatok bele, milyen szörnyű volt ez. Angyalok, akik ismerték egymást, angyalok, akik évek óta, ki tudja mennyi ideje léteztek együtt. De bekövetkezett ez a szétválasztás, amikor a gonosz angyalokat kiűzték a mennyországból. Hihetetlenül fájdalmas lehetett. Az egyház egy másik, nagyon fájdalmas időszakon fog keresztül menni. Azok az emberek, akik mellettünk ültek a gyülekezetekben, talán olyanok, akik a barátaink voltak, akiket jól ismertünk, kirostáltatnak. Mely csoportok lesznek kirostálva? Miért lesznek kirostálva? Nézzük meg azt a 4 osztályt, akik kirostálódnak az egyházból. Nos, ha a végidőben fogják őket kirostálni, mit jelent ez? Azt, hogy a végideig a gyülekezetben maradnak. Tehát 3 dolgot vizsgálunk. Kiket fognak kivizsgálni, miért fogja kirostálni őket, és hogyan tudjuk elkerülni, hogy mi kirostáltassunk. 4 csoport fog kirostálódni. Először is a világiassak, másodszor a felületesek, harmadszor a magabízók vagy a büszkék, negyedszer a megalkuvásokra, kompromisszumokra hajlamosak. Nézzük meg az első csoportot. Kiket fog kiszűrni? Először is a világiasakat. Rómaiakhoz írt levél 12. fejezet első és második verse. Itt van Istennek egy nagy felhívása hozzánk. Róma 12.1 és 2. Kérlellek tehát titeket. Mit jelent a kérlellek? Sürgetlek, könyörgöm. Isten irgalmára kérlek tehát titeket, testvéreim. Csak Isten irgalmával lehetünk hűségesek. Csak Isten kegyelmével lehetünk hűségesek. Csak a Szentlélek erejével, az Isten irgalma által lehetünk hűségesek, hogy okos Isten tiszteletenként szánjátok oda testeteket élő és szent áldozatul, amely tetszik az Istennek, és ne igazodjatok-e világhoz, hanem változatok el elmétek megújulásával, hogy megítélhessétek, mi az Isten akarata, mi az, ami jó, ami neki tetsző és tökéletes. Az elme átalakulása. Ki az elmétek, ki a gondolataitok? Emlékezzetek Isaac Wattsra, Anglia nagy himnuszírójára. Egyszer olvastam egy történetet róla, Isaac Watsonról. Tudjátok, alacsony termetű férfi volt, és ezeket a hatalmas himnuszokat írta. Angliában rendeztek a tiszteletére egy parádét, amikor a hintójában az angol macskaköves utcákon haladt, az emberek a balkonjukon ültek és lenéztek rá. Ekkor Isaac Watts már idősebb ember volt, görnyedt is, úgy körülbelül 158-160 centi magas lehetett. És amikor az egyik hölgy lenézett az erkéről, nem tudta elhinni, hogy ez az összeasszott férfi írta azokat az erőteljes himnuszokat. Azt mondta, micsoda? Ön lenne Isaac Watts? Isaac felállt, kinyújtotta a kezét, kitárta karét, és így szólt. Hölgyem, ha képzeletben megfoghatnám a föld pólusait, a sarkokat, vagy a teremtést a kezemben tarthatnám, akkor is az elmém alapján lennék értékelve. Az elme az ember mércéje. Igen, ez így van. A nagy küzdelem a jó és a gonosz között az utolsó napokban nem csupán egy nagy összeütközés a Közel-Keleten, bár a Közel-Kelet robban, a nagy küzdelem az elménként folyik. Az ördög valójában az elménkért küzd, és ezért a János első levele második fejezetben így olvassuk, 1 János 2.
Kik lesznek kirostálva? A világiassak. Azok, akik jobban szeretik ezt a világot, mint Jézust. Azok, akik jobban szeretik a világ dolgait, mint az örökké valóság dolgait. Azok, akik jobban szeretik a világ örömeit, mint a világ urát, Jézus Krisztust. Az 1 János 2. fejezetben ez áll. Ne szeressétek a világot, se azt, ami a világban van. Ha valaki szereti a világot, abban nincs meg az Atya szeretete, mert mindaz, ami a világban van, a test kívánsága, a szem kívánsága és az élettel való kérkedés nem az Atyától, hanem a világtól van. A világ pedig elmúlik, és annak kívánsága is, de aki Isten akaratát cselekszi, megmarad örökké. A világ elmúlik, mi a világban vagyunk. Valaki egyszer azt mondta, hogy a keresztény olyan, mint egy csónak az óceánon. A csónaknak nincs baja, ha a vízen van, vagy a vízben, mindaddig, amíg nincs víz a csónakban. Érted, ugye? Ebben a világban élünk, nem kerülhetjük el teljesen. Az utcán haladva meglátjuk a hirdetőtáblákat. Ebben a világi munkakörnyezetben dolgozunk. Körülöttünk a gyermekeink különböző iskolákba járnak. Remélem, hogy a többségük keresztény, istenfélő adventista iskolákba jár, vagy istenfélő szülők tanítják őket magántanulóként. De nézd, nem kerülheted el a világ összes hatását az interneten, a televízióban. Megpróbálhatod ezeket a hatásokat csökkenteni, szelektálni, megszűrni, válogatni, de az igazi kérdés az, kihez vonzódsz, kié a szíved, kié az elméd. Ki fog kirostálódni? Bizonyságtételek a gyülekezeteknek 5. kötet 81. oldal. Azok, akik lépésről lépésre engednek a világi követelményeknek, és alkalmazkodnak a világi szokásokhoz, nem fogják nehéznek találni, hogy engedjenek a fennálló hatalmaknak, inkább, mintsem kitegyék magukat a gúnynak, sértéseknek, fenyegető bebörtönzésnek vagy a halálnak. Ebben az időben az arany elválik a salaktól az egyházban. Tehát, ha valóban a végén válik el az arany a salaktól, akkor hol van ma a salak egy része? Az egyházban. Most a kritizálók nagy tőkét kovácsolnak abból, hogy az egyházban hitehagyás van. Nem az egyház van hitehagyásban, hanem hitehagyás van az egyházban. Világiasság van az egyházban. Ezt nem tagadjuk, de tudjuk, hogy nagy rostálás következik. Isten megtisztítja egyházát, és a világot szerető szívűeket kirázza, kirostálja. Tehát a kérdés az, hogy hol van a szíved. A kérdés az, hogy kit szeretsz. A kérdés az, hogy szereted-e az örökkévalóság dolgait. Tehát az első csoport, akik kiszorodnak, a világiasak. A második csoport, amely kirostálódik, a felszínesek. János evangéliuma 17:17. Ki lesz kirostálva? A felszínesek. Mit értünk ez alatt? Azokat, akik felszínes ismeretekkel rendelkeznek Isten szaváról. Azok, akik lusta, panaszkodó, félszívű keresztények, és amikor a válság kitör, távoznak közülünk. János 17. fejezete 10. verse. Jézus így fogalmaz. Szenteld meg őket, azaz válaszd ki őket a világból. Válaszd el őket a világiasságtól. Válaszd el őket a gonosztól ebben a világban. Szenteld meg őket a te igazságoddal. A te igéd az igazság. Hogyan ragadja meg Isten az elménket és szenteli meg lelkünket? Hogyan teszi ezt Isten? Isten ezt az ő szaván keresztül teszi. Amint elménket az ő szavával töltjük meg, Isten átalakítja elménket, gondolkodásunkat. Elménk megújul Isten élő szava által. Figyeljük, mit mond Ellen White a Bizonyságtételek 5. kötetében a 463. oldalon. A felszínes, konzervatív réteg, akiknek befolyása folyamatosan hátráltatta a munka előrehaladását, elhagyják a hitet, és állást foglalnak annak nyílt ellenségei mellett, akik felé rokonszenvük, szimpátiájuk már régóta hajlott. Először elemezzük ezt a kijelentést. Először azt, hogy felületesek. Kik a felületesek? A felületesek azok, akiknek nincs mély tapasztalatuk Istennel az imádságban. Nincs mély tapasztalatuk Istennel az ő szaván keresztül. A felületesek azok, akik érzéketlenek az örökkévalóság dolgai iránt.
A felületesek, mert felületesen fogadják el az egyház tanításait. Félszívvel hisznek Krisztus második eljövetelében. Lehet, hogy szombaton gyülekezetbe járnak, lehet, hogy tizedet fizetnek, amikor kényelmes, behozzák a tizedet, amikor kényelmes. Tudjátok, ők azok, akik felületesek a lelki tapasztalatokban. Biztosan nem vesznek részt túl sok tanulságtételben. Nem vesznek részt túl sokat az egyház missziójában. Mit jelent a felszínes mellett, hogy konzervatív ez az osztály? Ha alaposan megnézzük ezt a hivatkozást, nem olyan emberekről van szó, akik teológiailag konzervatívak. Egyáltalán nem erről van szó, mert azt mondja, hogy a felszínes konzervatívok hatása folyamatosan hátráltatja a munka előrehaladását, és elhagyják a hitet. Tehát hogyan konzervatívak? Úgy, hogy konzerválódtak, megálltak a saját személyes keresztény tapasztalataikban. Nem tesznek meg mindent Istenért, nem elkötelezettek teljesen Isten iránt. Konzervatívak, amikor az idejükről van szó, nem szánnak időt a misszióra. Konzervatívak, amikor az anyagiakról van szó, nem nagyon adakoznak, tehát önmagukat konzerválják, tartják fent. Elégséges a lelkesedésük, és elégséges a vallásosságuk ahhoz, hogy azt a benyomást keltsék, hogy Istenfélők. De amikor valami mélyebbről van szó, egyáltalán nincsenek velünk. Nézzük meg a nagy küzdelem 625. oldalát. Csak azok. Mit jelent az, hogy csak? Azt jelenti, hogy csak azok. Csak azok lesznek védelmezve attól a hatalmas megtévesztéstől és csalástól, ami fogságba fogja ejteni a világot, akik szorgalmas tanulói a Szentírásnak, és akik befogadták az igazság szeretetét. Csak azok. Nagy küzdelem 625. oldal. Csak azok, mondja, csak azok, akik szorgalmas tanulói a Szentírásnak. Törzs meg elmédet Isten szavával. Isten szava horgony, meg fog tartani minket Isten szava szilárdnak. Amikor a tanítások mindenféle szele fúj, Isten szava tart meg bennünket hűségesnek. Amikor nyitott szívvel és nyitott elmével fordulunk a Bibliához, Isten lelke átalakítja az életünket. Tehát ki lesz kirostálva? A világiasak, a felületesek, harmadszor pedig a büszkék, a magukban bízók. Tudjátok, a korintusbeliekhez írt levélben, az első korintusbeliekhez írt levél 10-12-ben ez áll. Aki tehát azt gondolja, hogy áll, vigyázzon, hogy el ne essék. Azok, akik azt gondolják, hogy állnak. Valamivel ezelőtt egy barátom mesélt nekem arról, hogy ellátogatott egy narancsültetvényre Floridában. Valójában sok ilyen narancsültetvényt beszántanak, hogy lakóépületeket építsenek. Ott ugyanis nagy a lakáshiány. Szóval az egyik ilyen nagy narancsültetvényen, ahogy a barátom mesélte, nézte a narancsszállító teherautókat. A teherautók elindulnak. A leszedett narancsokat tonnányi mennyiségben rakják fel a teherautókra. Ezek az autók bejönnek a csomagolóüzembe, és a narancsokat egy futószalagra rakják. Ahogy a narancsok haladnak, néhányuk elég kicsi, néhányuk közepes, néhányuk pedig nagy. Ahogy haladnak, ugrálnak a futószalagon, és eljutnak egy olyan szakaszhoz, ahol kis lyukak vannak. A lyukak kicsik ugyan, de ahhoz elég nagyok, hogy a kis narancsok átessenek rajtuk. De nem elég nagyok ahhoz, hogy a közepes méretűek lehessenek rajtuk. Tehát először az összes kicsi kihullik. Aztán a szalag egy kicsit tovább halad, és a közepes méretűek számára jönnek a lyukak. Azok is kihullanak. Ha én egy nagy narancs lennék, azt gondolom, soha nem fog kihullani. Itt maradok örökre. De aztán a nagyobb narancsoknak is vannak lyukak. Látod? Az ördög neked is tud csapdát állítani. Az ördög nekem is tud csapdát állítani. Az ördög téged talán nem az alkohollal, vagy a dohányzással akar elbuktatni. Lehet, hogy a tisztességtelenség, vagy féligasságok mondása a te csapdád. Lehet, hogy nem alkohol, nem dohányzás, nem valamilyen bestelen dolog, érj el, hogy eles, hanem az érzéki vággyal, a bujasággal. Azzal egy csapdába, vagy a divat szeretetével, vagy a táplálkozásod terén fog elbuktatni. Szóval az ördög tanulmányozza a hátterünket, a genetikai hajlamainkat, tanulmányozza a karaktereink, jellemünk gyengeségeit, ismeri azokat a helyzeteket, amelyekben korábban elbuktunk, az agyunk barázdáit, gondolkodási szokásainkat, amelyek elménkbe vésődtek és bejáratottak. És erre azt mondod, ha az ördög ilyen bölcs, hogyan állhatok meg, hogy ne essek el? Jézusban állhatunk ellen. Önmagunkban nem tudunk megállni, de Jézus
Jézus minden olyan kísértéssel szembenézett, amit az ördög valaha ránk tud bocsátani. És Jézus képessé tesz minket, hogy mi is győztesek legyünk. Bárki, aki a saját erejében bízik, hogy megálljon, ahelyett, hogy Jézusban bízna, olyan, mint az az ember Jézus példabeszédében, aki a házát laza homokra építette. És amikor jött a vihar, a ház összeomlott. Mi szilárd sziklákra építhetjük házunkat, Jézus Krisztusra. Jézus azt mondta, ezen a szilárd sziklán építem fel egyházamat, és a pokol kapui sem vesznek rajta diadalt. Te és én szilárdan állhatunk Krisztusban, Krisztus által, Krisztus miatt, Krisztuson keresztül. A negyedik csoport, amely ki fog rostálódni, az a kompromisszumot kötők, a megalkuvók csoportja. A korai írások 50. oldalról idézek. Az erőteljes megrázás elkezdődött és folytatódni fog. Mindazok, akik nem hajlandóak határozottan és következetesen az igazság mellé állni, akik nem hajlandóak Istenért és országának építésért áldozatot hozni, kirostálódnak. Milyen fontos, hogy megtanuljuk a teljes Istenre való támaszkodást. Minden reggel boruljunk térdre, és valljuk be, Uram, ismerem magam, képtelen vagyok megbirkózni a sátán kísértéseivel. Tudom, Uram, hogy szükségem van kegyelmedre. Tudom, Uram, hogy szükségem van az erődre. Tudom, Uram, hogy szükségem van a hatalmadra ma az életemben. Jézus azt akarja, hogy te és én kevésbé magunkban, és inkább ő benne bízzunk. Így az, hogy igaz legyek a hitáltal, a hitáltali megigazulás. Látod, a gyakorlati tapasztalatban azt jelenti, hogy minden nap úgy döntök, hogy a Szentlélek erejében élek, és ez képessé tesz arra, hogy megbirkózzak a sátán kísértéseivel, amelyek mindenképpen jönnek. Minden nap tudatosan Jézusba vetem bizalmam. A megalkuvás nem egyszeriben áll elő. Először van egy kicsi kompromisszum, aztán egy kicsit nagyobb kompromisszum megalkuvás, majd egy még nagyobb megalkuvás. Így van, ha egyszer elindulsz a kompromisszumok útján. Mi az a kompromisszum? A kompromisszum akkor jön létre, amikor a lelkiismeretedben megsérted a Szentlélek meggyőző hangját. Kompromisszumot kötsz akkor, amikor megsérted a Szentírás alapelveit. Kompromisszum akkor jön létre, amikor veszed a profétaság lelkének írásait, az isteni tanácsot, melyet Isten szentül, mennyei hitelesítéssel adott ennek az egyháznak, és könnyedén veszed ezeket a tanácsokat, vagy válogatsz, szemezgetsz köztük. Ha a kompromisszum útjára lépünk, ahelyett, hogy az elkötelezettség útját választanánk, akkor a katasztrófa felé vezető úton haladunk. Most áttérek arra a 4 dologra, amelyek a megrázást, a rostálást előidézik. Megértettük tényszerűen, hogy a rostálás bekövetkezik. Megértettük azt a tényt is, hogy Isten a rostálást fogja felhasználni egyházának megtisztítására. Láttuk a 4 osztályt, amelyeket ki fog rázni, a világiasakat, a büszkéket, az arrogáns, magunkban bízókat, a megalkuvásra hajlamosakat. Láttuk, hogy ezek a csoportok lesznek kirostálva, a felületesek. Megvizsgáltuk őket. De mik azok a tényezők, melyek az egyház ellenébe jönnek majd, és a rostáláshoz vezetnek? 4 dolog, 4 tényező van a rostálással kapcsolatban. Először is a hamis elméletek, aztán a hamis csodák, aztán az üldözés, és végül az, amit a Biblia úgy nevez, a lélek tanúságtétele, a hű tanúbizonyság. Vizsgáljuk hát meg ezeket. Első, hamis elméletek. Ezek miatt fontos, hogy az elméd Isten szavában legyen megalapozva. 1 Timóteus 4. fejezet első verse. Megvizsgáljuk azt az elképzelést, hogy hamis elméletek, tévedések és hitehagyás jön a gyülekezetbe. Nézzük 1 Timóteus 4. fejezetét, annak is az első versét. A lélek pedig világosan mondja, hogy az utolsó időkben némelyek elszakadnak a hittől. Tehát, ha elszakadnak a hittől, akkor hol voltak, mielőtt eltávolodtak? A hitben voltak, igaz? De mi történik? A lélek pedig világosan mondja, hogy az utolsó időkben sokan elszakadnak a hittől, mert megtévesztő lelkekre és ördögi tanításokra hallgatnak. Tehát egyszer a hitben voltak, de elhagyták, kirostálódtak. Miért? Mert most elfogadják a démonok tanításait. Emlékezzetek az Eféziusokhoz írt levél 4. fejezetére, ahol a Biblia így fogalmaz azokról, akiket ki fog rostálni, hogy többé ne legyünk kiskorúak, akik a mindenféle tanítás szelében ide-oda hánykodnak. Ezt mondja Efézus 4.14, hogy
Többé ne legyünk gyermekek, akik mindenféle tanítás szelében ide-oda hánykódnak, és sodródnak az emberek csalásától, tévútra csábító ravasságától, hanem az igazsághoz ragaszkodva növekedjünk fel szeretetben mindenestül ő hozzá, aki a fej, a Krisztus. Tehát Jézus mit akar tőlünk? Hogy mindenben növekedjünk. A szolgálattevőknek szóló bizonyságtételekben a 112. oldalon azt olvasom, hogy a hamis elméletek bevezetése rostálást idéz elő. Nem olvastunk erről a Bibliában? 1 Timóteus 4:1, az utolsó napokban sátán hamis tanokkal próbál megtéveszteni. Nem olvastunk erről az Efézus 4. fejezetében? Hogy növekednünk kell Isten szavának ismeretében, szeretve Krisztust, szeretve az ő szavát, szeretve az ő népét, szeretve az ő küldetését. Nem olvastunk az Efézus 4-ben mindenféle tanítás szeléről? Megfigyeltétek, amikor a rostálás eljön? Hogy fog eljönni a rostálás? Hamis elméletek bevezetésével. Ezek a felszínes, horgony nélküli olvasók olyanok, mint a csuszamló homok. Ezt mondta a bizonyságtétel a szolgáltevőknek a 112. oldalon, aztán bizonyságtételek 5. kötete, 80. oldalon ezt olvassuk. Gyorsan közelednek azok a napok, amikor nagy tanástalanság és zűrzavar lesz. Sátán angyali ruhába öltözve, ha lehetséges, még a választottakat is meg fogja téveszteni. Lesz sok Isten és sok Úr, mindenféle tanítás szele fúj majd. Rögzítsd elmédet Isten szavába, mert hamis elméletek jönnek, és az igazság és a tévedés útja olyan közel lesz egymáshoz, hogyha elménket nem tölti meg Isten szava, ha nem vagyunk tájékozottak, nem kapunk útmutatást, a Szentlélek által vezetve, könnyen bedőlhetünk sátán csalásainak. Most vegyük a második csalást. Sátán nagy csalása az, amit én hamis csodáknak nevezek. Ezt találjuk a Tesszalonikaiakhoz írt második levél, második fejezetének 7-től 10-ig terjedő verseiben. Remélem, hogy észrevettétek, hogy mindazok az elvek, melyeket ma megosztok itt veletek, megtalálhatók Isten szavában. Nem Ellen White írásai az eredete, a forrása ezeknek az elveknek, hanem felerősítik ezeket az elveket. Ellen White írásai felerősítik azt, ami a Szentírásban található. Tehát Isten nem azért adta a profétaság ajándékát, hogy helyettesítse a Szentírást. A profétaság ajándéka a kisebb fény, amely a nagyobb világossághoz vezet. Azért, hogy azt felerősítse, kiterjessze és felnagyítsa. Tehát itt a Bibliában, a második Tesszalonikaiakhoz írt levél második fejezetében, a 7-től 10-ig terjedő versekben. Így olvasom. A törvényszegés titkos bűne, a törvénytaposás titka. Sátán az, aki aláásta Isten törvényét. Működik ugyan már a törvényszegés titkos bűne, csak hogy annak, aki azt még most visszatartja, félre kell tolatni az útból. Ki az, aki visszatartja a törvénytelenség titkát? A Szentlélek, amíg el nem vétetik. Amikor a Szentlélek visszahozódik a földről, akkor a sátán a teljes hatalmával fog működni. Most még korlátozott, mert ennek a törvénytiplónak az eljövetele a sátán ereje által van, a hazugságnak minden hatalmával, jelével és csodájával. Tehát hogyan fog sátán működni? Minden erejével, minden jelével, minden hazug csodájával. És mi fog történni? Hamis megtévesztéssel. Tehát ezekkel a jelekkel és a gonoszság mindenféle csalásával azok számára, akik elvesznek, mivel hogy nem fogadták be az igazság szeretetét, hogy üdvözüljenek. Ezért szolgáltatja ki őket Isten a tévegés hatalmának, hogy higgyenek a hazugságnak. Tehát mi Isten ellenszere a hamis csodákra? Egyrészt vannak ezek a hamis csodák. Azokat az embereket, akik jeleket és csodákat akarnak, és azonnali eredményeket várnak, meg lesznek tévesztve. Azok az emberek, akik a jelenfejlődésre egy felületes, gyors megoldást várnak, meg lesznek tévesztve. Azok az emberek, akik szenzációs csodákra várnak, azok is meg lesznek tévesztve, mert az ördög hamis csodákat fog művelni. És miért? Mert nem szerették az igazságot, nem szerették Isten szavának szilárd tanítását. El tudom képzelni, hogy azt mondod, hogyan lehetne, hogy a hetednapi adventistákat valaha is megtéveszthetnék ezek a hamis csodák. Mi ismerjük az igazságot. Nos, ne lepődj meg, a válogatott üzenetek második kötete 380. oldal ezt mondja, sátán csodákat fog tenni, hogy megtévesszen. Úgy fogja a hatalmát bemutatni, mint felsőbbrendűt, legfelsőbbrendűt. Beteggé tesz majd embereket, azután hirtelen leveszi róluk sátáni hatalmát. Mi fog történni? Az
Az embereket megbetegíti az ördög, és utána eltávolítja róluk a sátáni erőt, és akkor gyógyultnak tekintik őket. Ezek a nyilvánvaló gyógyulások próbára teszik a hetednapi adventistákat. Szóval miért fog próbára tenni sok adventistát? Mert felületesen olvasták Isten szavát. Mások közülük kompromisszumot kötöttek Isten igéjének igazságaival. Sátán hamis csodákat fog tenni, látszólagos vallásébredés lesz, amely kevés elkötelezettséget kíván, de annál többet enged a kompromisszumok tekintetében. Kevés áldozatot követel, de sok önmagunknak kedvezést, önkényeztetést kínál. Ez egy felszínes vallás lesz, és az ördög megerősíti ezeket a tévedéseket, és úgy mutatja be, mintha azok igazságok lennének. Ezt hamis csodákkal éri el, és sokakat meg fog téveszteni. Hogyan lesznek az emberek megtévesztve? Ahogy láttuk, a hamis tanítások fogják őket megtéveszteni, és a hamis csodák fogják őket megtéveszteni. Igen, a hamis tanítások kirostálják őket, és hamis csodák is kirostálják őket. És ki fogja őket rostálni? Az üldözés is, amikor elkezdődik. Néhányan ezek közül, a felszínes emberek közül nem lesznek hajlandóak kiállni a hitükért, és ahelyett, hogy szilárdan állnának az üldözéskor, inkább a hitükkel való kompromisszumot, megalkuvást választják. De vannak mások, akiket az rostál ki, hogy nem fogadják el a hű tanúbizottságot. Mi ez a hű tanúbizonyság? Hadd olvassak föl a korai írásokból a 270. oldalról. Kérdeztem a jelentését annak a rostálásnak, amit láttam. Ellen White tehát profétai látomásban látja ezt a látomást. Látja, hogy az emberek elhagyják Isten egyházát, látja, hogy két sereg közeledik egymáshoz, és az egyik sereg leteszi zászlaját, és elhagyja a maradék sorait, a másik sereg leteszi a világiasság zászlóit, és csatlakozik a maradékhoz a késői esőben, a hangos kiáltás tapasztalatában. Tehát ez a nagy rostálás. Kérdeztem a jelentését annak a rostálásnak, amit láttam a látomásban. Megmutatták nekem, hogy a rostálást az a határozott tanúságtétel okozta, amit a hű tanú tanácsa hívott elő. Most mit tesz ez az egyenes tanúságtétel? Ez mély benyomást gyakorol majd a befogadó szívére. Sok ember akar olyat közölni, ami szerintük hű tanúságtétel, és el akarnak ítélni mindenki mást. De az idézet szerint a hű bizonyság a befogadó szívére van hatása. Tehát az egyenes bizonyság rám vonatkozik, rád vonatkozik. Ez az élet átalakulása a Szentlélek ereje által. Ez Jézus tanúsága a saját életünkben. Ez hatással lesz a befogadó szívére, és arra indítja, hogy célját magasra emelje, és a teljes igazságot hirdesse. Tehát a hű tanúságtétel megtöri a szívünket, amikor megnyílunk az evangélium előtt, felismerjük balgatagságunkat, gyengeségünket, bűnös voltunkat, felismerjük, hogy Jézus az egyetlen reményünk, semmi más nem vágyunk, mint hogy a Szentlélekkel teljessé váljunk, és még jobban szeressük Jézust, és miközben ezt tesszük, megosztjuk az igazságot. Vannak, akik nem viselik el ezt az egyenes bizonyságot, az elkötelezettség bizonyságát, az áldozat bizonyságát, a szeretet, az életünk szolgáltának a bizonyságát. Felkelnek ellene, és egy rostálás fog előidézni. Nos, hol találjuk ezt az egyértelmű bizonyságot? A laodíciaiak számára. A Jelenések 3. fejezetében találjuk. Szóval szeretném, ha elővennétek a Bibliátokat, ha nálatok van, és lapozzunk a Jelenések könyve 3. fejezetéhez. A Jelenések 3. fejezetében a laodíciai egyház az utolsó gyülekezet. Tehát nincs olyan mozgalom, amelyet Laodíceából hívnának ki. Laodícea nem olyan mozgalom, amelyből Isten férfiakat és nőket hív majd ki. Ez egy mozgalom, amelyből Isten kirostálja a világiasakat, a felszíneseket, a büszkéket. Ez egy olyan mozgalom, amelyben megrázza azokat, akik nem teljesen elkötelezettek iránta. Figyeljük meg a Jelenések 3. fejezetében, a laodíceai gyülekezet angyalának írd meg. Ezt mondja az Amen. Ezeket mondja, aki az Amen. Mikor mondod az Áment? Az imádság végén. Tehát Isten azt mondja, hogy a 7 gyülekezet, Efézus, Szmirna, Pergamon, Thiatira. Látjátok? Végig megy a 7 gyülekezeten, és elér Filadelfiához, elér Laodíceához, és Laodícea után azt mondja, Amen. Tehát, ha Isten azt mondja, hogy Amen, akkor az Amen. Nem hív ki egy maradékot Laodíceából. Azt mondja aztán a 14. versben,
a laodíciai gyülekezet angyalának írd meg, ezt mondja az Ámen, a hű és igaz tanú, aki a hűséges és igaz tanú. Ki ez? Jézus. Jézus az Atya szeretetének, kegyelmének és jóságának hűséges tanúja. Jézus az ő szavai igazságának hű tanúja. Tehát, ha elfogadjuk az ő igaz tanú tanácsát, elfogadjuk az igaz tanú szeretetét. Jézus azt mondta, Fülöp, ha engem láttál, láttad az Atyát. Jézuson keresztül új bepillantást nyerünk Istenbe. Látjuk Jézus szeretetét, látjuk Jézus kegyelmét. Szívünk meghagsad ettől. Isten igazsága betölti életünket. Aztán azt mondja, tudok a te dolgaidról, hogy a szíved nem is hideg, nem is forró, mert langymeleg vagy. Laodicea langyos, önelégült. A szíve nem törik meg attól, amitől Isten szíve meghasad, a bűntől. A szíve nem törik meg azért, amiért Isten szíve meghasad, a kompromisszum miatt. A szíve nem hasad meg azért, amiért Isten szíve meghasad az elveszett világért. Laodicea önelégült lett, mély küldetéstudat és elkötelezettség nélkül. Ez Laodicea állapota. Most figyelj, mivel azt mondod, gazdag vagyok, és meggazdagodtam, és nincs szükségem semmire, de nem tudod, hogy te vagy a nyomorult, a nyavajás és a szegény, a vak és a mezitelen. Mi Isten felhívása Laodiceához? Azt tanácsolom neked, hogy vegyél tőlem tűzben megpróbált aranyat. Mi a tűzben megpróbált arany? A tűzben megpróbált arany a szeretet által munkálkodó hitet jelenti. A hit, amely a szeretet által működik. A Krisztus igazságát megragadó hit. A hit, amely minden élethelyzetben megbízik Jézusban. A hit, amely mély hit, amit semmi sem tud megingatni. Azt tanácsolom neked, hogy vásárolj tőlem tűzben megpróbált aranyat, hogy gazdag legyél, és fehér ruhát. Mi a fehér ruha? A Jelenések könyve 19. fejezete szerint a fehér gyolcs, a fehér ruha, az igaz cselekedetek, a szentek igazsága. A hit arra vezet minket, hogy megragadjuk Isten ígéreteit. A hit arra vezet minket, hogy Jézustól függjön megigazulásunk. És amikor Krisztus a mi igazságunk, és az ő igazsága fedezi bűneinket, akkor fehér ruhába öltözünk. És ez az Atya Jézuson keresztül néz reánk, mintha soha nem vétkeztünk volna. De ugyanaz a kegyelem, amely megbocsát nekünk, erőt is ad nekünk. Ugyanaz a kegyelem, amely megszabadít minket a bűntudattól, megszabadít minket a bűn rabságából is. Ugyanaz a kegyelem, amely megszabadít minket a törvény kárhoztató ítéletétől, ugyanaz a kegyelem teszi lehetővé számunkra, hogy győzedelmeskedjünk a minket ostromló bűnök felett Jézus Krisztus a mi Urunk által. Így felöltözünk az igazság ruhájába, hogy felöltözz, és ne látszódjon szégyenletes meztelenségéd, és védj gyógyító írt, hogy bekend a szemed és láss. Mi ez a gyógyír? Ez a Szent Lélek, amely új látásmódot ad nekünk magunkról, látásmódot arról, hogy mit akar Krisztus tenni az életünkkel, látás az ő átalakító kegyelméről, látás az ő hatalmáról, látás a célról, amelyet az életünkről szándékozik tenni, megvalósítani, és arról, hogy miért hívott minket életre. Látomás a vele együtt való lélekmentésről, a küldetésről, amit vele kell betöltenünk. És ezt mondja, akit én szeretek, azokat megfedem és megfenyítem. Igyekez tehát és tér meg, íme az ajtó előtt állok és zörgetek. Ha valaki hallja hangomat és kinyitja az ajtót, bemegyek és vele vacsorálok. Jézus azt mondja neked, hogy nem kell kirostálódnod. Azt mondja neked, hogy bármire gyengének érzed magad, nem számít, mennyire vagy nyomorult, vagy mennyire vagy bűnös. Jézus azt mondja, az én kegyelmem a tiéd, az én igaz voltom a tiéd. Krisztus igazságában erősek vagyunk. Krisztus igazságában megbocsátást nyerünk. Krisztus igazságában a bűntudat eltűnik. Krisztus igazságában megváltozunk. Jézus azt mondja, szeretlek. Meg tudod csinálni. Meg tudod csinálni, át tudod vészelni a föld utolsó napjait, történelmének utolsó napjait, mert Krisztusban, Krisztus által és Krisztuson keresztül biztonságban vagyunk. Jézus azt mondja, íme az ajtó előtt állok és kopogtatok. Szeretnétek most imádkozás közben megnyitni szíveiteket Krisztus előtt? Imádkozzunk. Mennyei Atyánk, nagyon köszönjük szeretetedet és kegyelmedet. Nagyon köszönjük az evangélium erejét. Nagyon köszönjük, hogy nem kell aggódnunk attól, hogy kirostálódunk. Szilárdak lehetünk, és biztonságban lehetünk Jézus Krisztusban, a mi Urunkban, a Te nevedben. Ámen.